Ádám, óvatosabban vezess már, ne zobolj veled, minden lukba belemész, amit látsz. Próbálok, kicsim, de hát kész akadálypálya ez az út. Te meg már megint sminkelsz. Ittam egy kis apeltát, és a lipkombom teljesen elkenődött. Jó, nekem mindegy, csak beütöttem a címet, mondd már az utat, fogd meg a GPS, légy szíves. Ha fel van oldva, csak ide. Itt jobbra. Jobbra? Aj, legbelső sávba vagyok, a francba nem tudok már bekanyarodni. Legközelebb légy, előbb szólj már, kicsim. Itt kell kanyarodnod. Itt előbb szólj, kicsim, jobbra vagy balra? Erre, jobbra kell. Még pont be tudtam sorolni. De bénán mutatja. A balra kellett volna. Hol tudok megfordulni? Erre is mehetünk. Hogy erre is mehetünk? Hát ez Győrnek megy, mi meg Pécsre akarunk menni. Mennyit ír érkezésnek? Itt azt írja, hogy még 3,5 óra. Micsoda? Hát 1,5 órát írt, mikor beütöttem, nézzem! Kiütötted az autópályát? De én nem tudom, hogy működik De ez. miért nyitottad meg a Snapchaten, meg az Instagramomat is? Akkor majd nézem az utat én. Ilyen csúnyán beszélsz velem, én nem megyek veled sehova. De hát nem is beszélek veled csúnyán. Itt egy meki jobbra, nem vagy éhes? Nagyon, meg pisilnem is kell.